Sziasztok, szép napot, szupercsapat! Én Talassa vagyok, ez pedig itt a Segíts Magadon videócsatorna karácsonyi különkiadása. Nemrég értem haza a munkából, de nem sokára elindulunk a kedves férjemmel vásárolni, ezúttal nem saját magunknak vagy a családtagjainknak, hanem olyan emberek számára, akik a létminimum alatt élnek és rászorulók, mert én úgy gondolom, hogy fontos az, hogyha megtehetjük, akkor adakozzunk. Sokan vannak olyan emberek, akik sajnos nem tehetik meg, hogy a karácsonyuk szép és jó legyen, és én fontosnak tartom azt, hogy ha csak egy embernek is tudunk segíteni azzal, amit adunk, akkor tegyük meg, és adjunk nekik. Szerezzünk még cukorban, tésztákat vettem, olajat vettem, tusfűdőt vettem, szerezzünk még, hát szerintem lisztet, az még kéne, ha már adakozunk. Mit gondolsz, mit vegyünk még? Meg se szólalsz, értem. Ja, menjünk itt az nekem, meg kókusz a szüvét. Ez meg a sütihez. Ez cseresznye, ez meg... kókuszgolyós videó is lesz, úgyhogy most bevásároltunk a kókuszgolyóhoz is egy kis talat. Aki megkapja, majd örülni fog. Van kosaramban minden jó, alma nincs, de cserébe van egy csomó kaja. És az a helyzet, hogy fontosnak tartom azt, hogy adjunk karácsonykor, de ne csak a szeretteinknek, hanem a rászorulóknak is, mert az a helyzet, hogy nagyon sokan vannak Magyarországon, akik napról napra élnek. Hazaértünk az áruházból, és elég sok mindent vásároltunk, mindjárt meg is mutatom, hogy miket. Van zsákomban minden jó, három ilyen nagy szatyornyi élelmiszert sikerült vásárolnunk, az egyiket már átraktam ebbe a nagy hátizsákba, mert könnyebb lesz cipelni őket. Vásároltam többek között olajat, teát egyébként azért, mert úgy gondolom, hogy jól esik egy kicsit melegedni egy forró csésze tea mellett. Vettem hozzá mézet, vettem babkonzervet, mert én ilyen konzervbabot még nem használtam, de apukám igen jókat szokott belőle főzni. Illetve vettem ilyen zöldborsó konzervet, ebből nagyon jó kis közeléket csináltam még múltkor. Vettem tésztákat, illetve egyébként valahol vannak fűszerek is. Igen, ilyen fűszerkeverékeket is vásároltam, mert az a helyzet, hogy én ilyeneket nem szoktam használni, viszont az egyik barátnőm az igen, és igen jókat szokott belőle főzni. Illetve még az ilyen tészta és konzerveken kívül vásároltam még egy kis tésztát, illetve finom lisztet, meg cukrot, hogy annak, akinek kedve van, az sütögessen belőle karácsony idején. Illetve vásároltam itt a hatalmas paknak az alján, lehet, hogy elő sem tudom szedni, gyors rizst, mert szerintem arra is lehet, hogy vevőek lesznek az emberek, de nem fogom tudni előszedni, úgyhogy ezt most így skippelem. De mint látjátok, vásároltam még ilyen fürdéshez habfürdőt, ezt mi is szoktuk szeretni, illetve gombakonzervet, mert ebből jó kis pörköltet vagy akár levest is lehetne csinálni.
És így körülbelül ennyi a zsáknak a tartalma, a rizst azt most nem fogom előkotorni, mert igen hosszú munka lenne. Fontosnak tartom azt, hogyha megtehetjük, akkor adjunk a rászorulóknak, és nem azért, mert úristen, mi van, hogyha holnap én is segítségre fogok szorulni, és jól fog esni, hogyha a többiek nem mennek el úgy mellette, mint hogyha ott sem lennék. Nem. Azért adj nekik, mert te vagy nekik az utolsó reménysugár. Te vagy az, aki azt mondod, hogy igen, ma élelmiszert kapsz, holnap pedig lehet, hogy munkát fogsz kapni. A munkád által fogod tudni biztosítani a családod számára az élelmiszert, a meleg ruhát, a gyógyszert, mert nagyon sok ember van, akinek sajnos nem természetes az, hogyha kinyitja a hűtőt, akkor tele van élelmiszerrel, és nem természetes az, hogyha bemegy a lakásba, akkor ott meleg van. Nagyon sok embernek viszont szüksége van arra, hogy segítsünk, mert szüksége van a reményre. A remény az, ami tovább fogja vinni az útján, és tovább fog próbálkozni, hogy legyen megélhetése, legyen normális munkája, és próbálkozni fog azért, hogy a saját családját önállóan fönn tudja tartani. És mit tehetsz akkor, hogyha te is hónapról hónapra élsz, és nem tudsz adni? De tudsz adni. Tudsz adni melegséget, kedvességet, tudsz adni biztatást, hogy igenis, megéri küzdeni. Megéri azért küzdeni, hogy a családoddal tudjatok egyről a kettőre jutni. Hidd el nekem, nagyon sok embernek csak a jó szó számít. Nagyon sok embernek nem elvárás az, hogy kapjanak kaját, elvárás viszont az, hogy emberszámba vegyék, függetlenül attól, hogy milyen társadalmi helyzetben van. És én nagyon remélem azt, hogy nem csak karácsonykor vagyunk jó szívűek egymással. Legyünk jó szívűek akkor is, amikor nem karácsony van, vagy nem ünnepre készülünk, hanem minden nap, mert minden nap szükség van arra, hogy tegyünk egy apró csodát. Én remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, hogyha ez így van, akkor kérlek iratkozzatok fel a csatornámra, lájkoljátok a videót, és írjatok kommentet, írjátok meg, hogy hogyan tesztek csodát egymással. Szeressétek egymást, boldog békés készülődést az ünnepekre. Sziasztok!